Mindenkit sok szeretettel köszöntök a Számítógépkezelői Tanfolyam Kezdőknek című sorozat második részében. Ebben a részben a Windows 7-es operációs rendszert fogom nektek bemutatni, ahogy korábban is ígértem. A számítógép bekapcsolása után a számítógép az úgynevezett bootolásba kezd, aminek a vége a Windows operációs rendszer betöltése. Amikor az operációs rendszer tölt, akkor ezt a kis ábrát és feliratot láthatjuk. Nekem angol a Windowsom, magyarul valószínű magyarul van Windows kezdése, hasonló felirat, és ezután töltődik be a Windows programunk. Ha a Windows betöltődött, akkor egy hasonló kezelő felületet láthatunk elsőnek. Ezt úgy hívják, hogy asztal. Ezen az asztalon helyezkednek el az ikonok, és az asztal aljában lévő kis sáv az úgynevezett tálca, ezen aztán további ikonok láthatók nálam, illetve kis szimbólumok itt a jobb sarokban. Na hát akkor lássuk, mire használható, mit tud. Hát ugye az asztalunk a legnagyobb felület itt a képernyőn, ezen a navigálást az egér segítségével tudjuk megtenni. Az egerünk, ugye, mint a korábbi videóban is említettem már, egy kis nyíl mutatja a képernyőn. Ezzel a nyíllal rámehetünk az ikonokra, lemehetünk lent erre a kis sávra, a tálcára, ott is rámehetünk az ikonokra, itt ez a bal szélén erre a kis kerek gombra is, és szintúgy a jobb oldali összes kis szimbólumra is. Nos hát, először is nézzük meg az ikonokat. Az ikonok egyes programokat szimbolizálnak számunkra, illetve egyes fájlokat. Ezek a programok az egér segítségével 2 rákattintással megnyithatók, de ugyanúgy a fájlok is. Tehát akkor most nézzünk is meg egy programot, ami itt nekem az asztalra ki van téve ikon formájában. Lássuk mondjuk ezt az internetböngésző programot, Mozilla. Az egér bal gombjával 2-t rákattintok, és megnyílik a program. Ezt a megnyíló felületet ablaknak nevezzük. Ezt az ablakot is aztán lehet állítani. Itt ezzel a 3 gombbal, amit a jobb felső sarokban látható. Balról haladva az első egy kis csík gomb, ezzel tudjuk az ablakot ikonform méretűre csökkenteni, ezt próbáljuk is meg. Az egér bal gombjával egyet kattintva erre a gombra az ikonformát méretűre csökken, ezután a programunk nem zár be, csak lekicsinyedik, és a programunk újra elérhetővé válik a tálcáról. Itt, hogyha az egér bal gombjával még egyet rákattintunk, akkor újra nagy lesz. Amint láthattuk is, ahogy az egérre rámentünk a kurzorral erre a kis ikonra, amit a tálcánkon van, egy kis ablak fölnyílik, ez a Windows 7-es programnál elérhető ez a funkció, és ebben láthatjuk kicsiben, hogy mi is van éppen nyitva ebben a programban. Ha rákattintunk a bal egérgombbal, akkor azt pedig nagyban is láthatjuk újra. A jobb felső sarokban lévő gombok közül a középső, 2 kis négyzet látható, eltolva egymáson. Ez kisebb méretűre vonja össze az ablakunkat, ezt kipróbálhatjuk szintén az egér bal gombjával egyszeri kattintással. Így néz ki. Ezt az ablakot tovább csökkenthetjük, vagy nagyobbíthatjuk, ide-oda tehetjük. A felső fejlécre kattintva egyel, és nyomva tartva a bal egér gombot, mozgathatjuk ezt az ablakot, így. Ehhez nyomva kell tartani a bal egér gombot. Vagy ha a széleire rámegyünk az ablaknak, akkor növelhetjük az ablak méretét. Meg kell várnunk, míg a kis nyílunk egy 2-s nyíllá alakul, jobbra és balra, vagy ha a lentire megyünk rá, akkor
lentre és föntre néző nyíl, és utána méretezhetjük át a mi ablakunkat, így. Ha pedig lent, akkor pedig magasságát csökkenthetjük, vagy növelhetjük. Illetve, ha a sarkára megyünk rá, pontosan a sarkára, egy ilyen átlós nyilat látunk, akkor pedig méretarányosan tudjuk csökkenteni, illetve növelni az ablakunkat. Újra rákattintunk erre a kis négyzetre, a középső gombra, a balegérgombbal egyet, akkor újra visszakapjuk az ablakunk nagy méretét. Az legszélső gomb pedig pirossal van jelölve, és egy X található benne. Ez azért van, mert ezzel a gombbal tudjuk a programunkat teljesen bezárni. Ez már nem csak kisméretre vonja össze, mint a bal szélső gombunk a programot, az ablakot, hanem teljesen be is zárja, ezért piros, erre azért figyeljünk. Ezt is a balegérgomb egyszeri kattintásával tegyük is meg. Így, az ablakunk bezárt, és ezzel együtt a programunk is bezárt, ez már nem elérhető a tálcáról, amint látjuk, itt már nem jelenik meg az ikonja, hanem a programunkat újra két balegérgomb kattintással tudjuk újra elérni. Nézzük akkor tovább, mi is található még itt. A tálcánkon rengeteg kis gombocska található még, mik ezek. A bal oldalról indulva található egy kis kerek gomb, amin a Windows logója látható. Ez a Start menü. Ha erre a balegérgombbal egyet rákattintunk, akkor felnyílik számunkra, és itt további programikonokat láthatunk, illetve a jobb oldalon kategorizálva találhatunk bizonyos funkciókat, ezeket majd később meg is nézzük egyenként, hogy mi mire való. A lényeg az, hogy itt ezek láthatók, és azért is nagyon fontos még ez a Start gombunk, mert itt tudjuk az operációs rendszert leállítani. Ugyanis a gépünket, ha ki akarjuk kapcsolni, akkor azt nem úgy tesszük meg, hogy a bekapcsoló gombot újra megnyomjuk, és ezzel letudtuk a kikapcsolást, hanem megfelelő módon itt tudjuk kikapcsolni a gépet, ugyanis az operációs rendszer ezt igényli. A helytelen kikapcsolásnál az, hogyha a bekapcsoló gombot hosszan megnyomjuk, vagy a reset, az újraindító gombot megnyomjuk, akkor a gépünk egy hibajelzést fog nekünk küldeni, hogy az operációs rendszert és a gépünket helytelen módon kapcsoltuk ki. Ezt elkerülendő, tegyük meg azt a lépést, hogy a gépünket itt kapcsoljuk ki. Nálam ez szintén angolul van, de ez ne rémisszen meg senkit. A magyar verzióban ugyanitt található a kikapcsoló gomb, itt a jobb oldali szekcióban legalul. Ez nálam shutdown, magyarul valószínű az van ideírva, hogy leállítás. Erre rákattintva a balegérgombbal egyet, a gépünk megfelelően jól lesz kikapcsolva, de itt van egy kis nyíl is emellett a leállítás gomb mellett, amire, hogyha rámegyünk az egér kurzorával, akkor automatikusan felnyílik több funkció is. Itt nem csak, hogy leállíthatjuk a gépünket, hanem hogyha több felhasználó van megadva az operációs rendszeren, akkor felhasználót is tudunk váltani. Egyszerűen csak ki tudunk jelentkezni az adott felhasználó fiókjából. Le tudjuk zárni a gépünket, hogy csak mi férhessünk hozzá. Újra tudjuk indítani a számítógépünket a megfelelő módon, és el tudjuk altatni a gépünket, hogyha csak nem akarjunk kikapcsolni a gépet, de csak egy gyors leállítási funkciót akarunk választani, akkor ezt választjuk. A következő ikonok, a úgynevezett rögzített ikonok a tálcán, ezeket mi választhatjuk meg, hogy melyek legyenek. Ezek a Windows telepítése után automatikusan néhány ikon itt rögzül, de azután, hogyha mi még továbbiakat szeretnénk itt a tálcáról gyorsan elérni,
akkor azt mi is beállíthatjuk. Azért könnyebbség, hogyha itt a tálcán látjuk ezeket a programokat, hogy innen gyorsan egy egér kattintással el tudjuk érni ezeket a programokat, illetve nem kell innen a sok program ikon közül böngészni, hogy most hova is tettük, mondjuk az internet böngésző programunkat, amit az előbb megnyitottunk, hanem a tálcán rögtön itt láthatjuk, hogy itt van, és akkor egy bal egérgomb kattintással el is érhetjük azonnal ezt a programot. Akkor is nézzük is meg, hogy hogyan rögzítünk egy ikont a tálcán. Vegyük ezt az internetböngésző programot, amit már az előbb is néztünk. Ennek a szimbólum, az ikonja még nem látható a tálcán. Ennek az ikonjára menjünk rá a kurzorunkkal, és kattintsunk rá a jobb egérgombbal egyszer. Hangsúlyozom, az egér jobb gombjával egyszer. Erre egy kis ablak nyílik fel. Itt az ablakon a menüből válasszuk ki a Pin to Taskbar feliratot. Ez magyarul rögzítés a tálcán felirat, és erre kattintsunk rá a bal egérgombbal egyszer, és már meg is történt a rögzítés, itt láthatjuk, az ikonunk megjelent a tálcán, ezután már nem kell innen a sok ikon közül, vagy akár a start menüből megtalálni ezt a programunkat, hanem itt van kitéve a tálcára, innen könnyen, egyszerűen elérhető, és egy egér kattintással, bal egér kattintással meg is nyitható. Így néz ki. Akkor ezt most zárjuk be a tanult módszerrel. A tálcán aztán további kis szimbólumok láthatók még itt a jobb szélső sarokban. Az első két betűjel EN, ez nekem azért EN, mert angol a Windowsom, ez English-t jelent, és ez a billentyűzet beállítását mutatja. Alapból, mivel angol a Windows, angol billentyűzet beállítás van, de természetesen ezt is átállíthatjuk, de hogyha magyar Windowsunk van, akkor ezt nem kell átállítani, mert magyar billentyűzet kiosztás, beállítás lesz úgyis alapból, de hogyha angolra mondjuk át akarjuk állítani, vagy más nyelvre, akkor ez itt megtehető. Tovább menve, itt látunk egy kis nyilat felfelé, itt a nyelvi eszköztár után. Ez a rejtett kis ikonokat mutatja számunkra. Itt azoknak a futó alkalmazásoknak, programoknak az ikonjai láthatók, amik a háttérben futnak. Nem mi nyitottuk meg, mint az internetböngésző programot, hanem a számítógépünk az operációs rendszer elindítása után automatikusan elindította ezeket a programokat. Itt jobbról menve nekem ez a kis óra, a világóra, amit elindít automatikusan itt a felső részében az asztalnak egy kis ilyen lécen látható ez, illetve a videókártyámnak a programja, illetve egy kis panda fejjel, ez a vírus ellenőrző programom. Ez automatikusan elindul, mikor az operációs rendszerem elindul. A vírus ellenőrző program feltelepítése erősen ajánlott mindenki számára, főleg aki internet hozzáféréssel rendelkezik, és napi szinten használja az internetet, és ezek a programok mindig automatikusan elindulnak a háttérben, és ez nagyon is fontos, hogy ez megtörténjen, különben a számítógépünkre az interneten keresztül rengetegféle vírus és egyéb nem kívánatos program felkerülhet, ami hát bizony nagy károkat tehet az operációs rendszerünkben, de a számítógépünkben magában is. Tovább nézve ezeket a kis ikonokat, egy kis zászlót láthatunk. Itt a felmerülő problémák vannak felsorolva, ami korábban az én gépemet érintette, azok a problémák, kis hibaüzenetekként jelennek meg ezek, és hát ezekkel jó, hogyha azért ezeket figyelemmel kísérjük. Van, ami nem olyan nagyon
fontos probléma, de hogyha az adott problémára rámegyünk, kurzorral és balegérgombbal rákattintunk, akkor ezt további megoldásokat találhatunk az adott problémánkra. Most megteszem, és itt most nekem egy megoldási javaslattal fog a gép előállni, és így próbálhatom saját magam megoldani ezt a problémát. Ezt az ablakot ugye itt az X-re kattintva balegérgombbal bezárhatjuk. Majd tovább nézve az internet kis szimbóluma látható, ezáltal erre balegérgombbal egyet rákattintva az internetünket és azzal kapcsolatos beállításokat érhetjük el. Ezt az ablakot amúgy, ha rákattintottunk balegérgombbal, itt ugye nem látjuk a kis piros X-et, ezt úgy tudjuk eltüntetni, hogy az ablak mellé megyünk a kurzorunkkal valahova az asztalra, és balegérgombbal egyet rákattintunk, és akkor ez a kis ablakunk eltűnik. A következő szimbólum a hangerő szimbóluma. Erre, ha rákattintunk egyet, akkor kijön a hangerő szabályozó kapcsolónk, ezzel tudjuk a számítógép hangerejét szabályozni. A balegérgombbal rákattintunk erre a kis fűre, akkor ezt föl lehet húzigálni, attól függően lefelé halkabb, felfelé hangosabb. Majd ugyanúgy ezt az ablakot is a balegérgombbal úgy tudjuk bezárni, ha lemegyünk, levisszük a kurzort erről a kis ablakról, és mellé kattintunk egyet. Majd végül a dátum és az idő kis gombja. Erre, hogyha rákattintunk a balegérgombbal egyet, akkor egy kis kalendáriumot és egy órát nyit meg a program nekünk. Itt nézhetjük előre meg a naptárunkat, illetve az időt is nagyban, és itt lehet a dátum és az idő beállítását megváltoztatni. Itt alul erre a kis szövegre kattintva, ami nekem Change Date and Time Settings, magyarul pedig az a dátum és az idő beállításának megváltoztatása. Szövegre rákattintunk balegérgombbal egyet, akkor ezt itt megtehetjük. Itt már egy rendes ablakunk nyílik fel, amit a kis X-re való kattintással be tudunk zárni. Így. Lényegében még itt a tálcán van egy kis gombocska-szerű valami, ami itt a legszélén van levágva egy kis téglalap a tálcából. Hogyha erre bármikor rákattintunk, akkor az asztalra visz minket a program. Bárhány fájlunk vagy programunk van megnyitva ablakban, láthatjuk, hogy az asztalon mi van. Hát akkor most próbáljuk is ki, hogy működik ez a kis gombocska. Nyissunk meg több programot egyszerre. Így, most több ablak nyitva van, az asztal nem látható. Majd rámegyünk az egérrel erre a gombra. Már akkor átlátszóvá válnak az ablakok, és láthatjuk az asztalt. És hogyha rákattintunk erre a gombra, akkor az összes ablak eltűnik, és az asztalt fogjuk látni. Balegérgombbal egyet rákattintunk akkor, és az összes kis megnyitott ablakunk kis ikonformátumra csökken, tehát nem zár be. Itt megtaláljuk őket a tálcán, de eltűnnek, mint ablakok. És hogyha újra rákattintunk erre a kis gombra, akkor újra láthatóvá válnak. Tulajdonképpen a mai kis előadásban ennyit szerettem volna elmondani. Elmélyülni ezekben a dolgokban a következő órákon fogunk.